Nem csak az egészségügy területén, hanem minden egyéb területen is. És segítenek szerte a világon. És nagyon jól ismerjük mint olimpikont, Csisztus Zsuzsát, illetve emberjogi segítőt, és mint ügyvédet. He's also known as a doctor that helps people get to their highest potential on their highest level. And Dr. Ketskés arról ismeretes, hogy mindenkinek a legmagasabb szintre segít eljutni. Professzionalizmus jellemzi, és az orvostudományok és az egészségügy terén maradandót alkotott. Explain what all these different societies have gone through as it pertains to the current environment with the pandemic. Tudjuk, hogy a jelenlegi pandémiai helyzet különleges helyzetet teremtett a legtöbb országban, és a társadalmi változásokat is előidézett. It's just very different opinions. Különféle vélemények állnak rendelkezésre a maszkhordásról, illetőleg a Covid-dal szembeni védekezésről is. Nem csak az orvostudományt kell értenünk, az egészségügyi hátteret, hanem ismernünk kell a saját testünket, és azt, hogy mit tehetünk meg a saját szintünkön azért, hogy egészségesek maradjunk. A legjobb kondícióban, legjobb állapotban, amiben csak lehet. Szeretnénk megnézni a legtöbb terméket. Nem csak azokat az embereket szeretnénk segíteni, akik már betegek lettek, hanem szeretnénk megelőzni a betegségeket. Tudjuk, hogy aki egyszer elkapta a Covid-ot, nagyon sokáig beteg lehet. Tehát vannak olyan emberek is, akiknek 3-4 hónapot később, és nagyon komoly szimptomái vannak, tünetei. Dr. Ketskés bemutat majd nekünk több esettanulmányt, hogy hogyan tudnak a terápiai kiegészítők és egyéb gyógykészítmények segíteni a posztcovid szindrómákban. I'm going to hand it over to you, Zsuzsa, Dr. Ketskés. Dori and I are going to be pretty quiet. Dori wanted to talk. Csöndben leszünk, mi ketten, én és dr. Dori, és átadjuk a szót Ketskés Norbertnek, és Csisztus Zsuzsának természetesen. That's not true. That's never true, by the way. She's never like that. So anyway, I'm going to hand this over, and it's important. Ted Baker's here, Clayton's listening, Patrick, and Ted is on the advisory board of ISNS, as is Clay and other people. But the advisory scientific board, all of us are on it. Van egy tanácsadó testület, tudományos tanácsadó testület. Nagyon örülünk neki, hogy ők meghívták őket ide, és kollegiális kapcsolatban vannak. Thank you so much, Dr. Christina. Thank you so much. Köszönjük szépen, hogy átadták nekünk a szót. Such a joy and such an honor for us to be on the scientific board and to join and to present something that Dr. Ketskés has experienced as a doctor. As you can see, this is also another reason why it's fantastic to be with these people, because there's a very positive atmosphere within this scientific group. So we can make a jokes also and also talk about serious things in the same time. So humor is a very important fuel for us, but in the same time, just as important to focus on the scientific work, of course. So let me hand it over to Dr. Ketskés, and he's going to start his presentation, and I will be here handy to translate what he is saying in Hungarian. Na hát tisztelettel köszöntök mindenkit, és egy végtelenül nagy megtiszteltetés, hogy itt lehetek. I would like to greet everyone with a warm welcome, and this is always an honor for me that I can be here. És remélem, hogy ma is egy hasonló érdekes esetet tudtam hozni, mint ugye a legutóbbi.
And I also hope that today I had a chance to bring a quite as interesting case as I did it last time. Ugye másról sem szól nagyon a média, és gyakorlatilag az életünkben teljesen benne van, ugye a pandémia, a Covid pandémia. Basically, as Dr. Ram was talking about, the pandemic is all around us. You cannot live without noticing it. It's basically within our life. És a tapasztalat az, hogy én azt gondolom, hogy a populációnak a jelentős része, én azt gondolom, hogy 99%-ban a mai helyzetben találkozik a vírussal az emberek szervezete. And my belief is that basically the population of our globe, it's impossible for about the 99% of people to avoid to meet the COVID-19 virus. So everyone is going to meet if has not yet. És ugye a reakció, illetve a tünetek azok attól függnek, hogy éppen az adott mondjuk immunrendszer az milyen állapotban van egyrészről. Which is very important that this meet with the virus. And of course, the reactions from the body and of course the symptoms are all depending on what stage and in what shape your immune system is in that very moment when you meet the virus. Igen, itt láthatóak ugye az akut COVID fertőzésnek a tünetei. You can see basically the symptoms of the COVID-19 in the acute case, which are the following. Annyi kiegészítés még kell, ugye most az új sláger, ugye az Omikronnál, ott emésztőrendszeri tünetek, sok esetben emésztőrendszeri tünetekkel kezdődik, tehát hányás, hasmenés. So basically, something that we have to notice with the new version of the COVID-19, that the Omicron, as you probably know it, is basically, it starts in most cases with the diarrhea and vomiting. So something that is I would say hits the gastrointestinal system. Azért hoztam most ezt az esetet, mert az én tapasztalataim szerint nagyon-nagyon sok páciensem panaszkodik, illetve nagyon sok telefont kapok az utóbbi néhány hónapban, néhány hétben, hogy tehát sokkal gyakoribbak ezek a megbetegedések, mint mondjuk korábban. The reason why I decided to bring this case today, because from my experience is that basically in the last couple of months, especially in the last couple of weeks, basically the problem is speeded up. So I have many more telephone calls. I have many more cases that I meet that basically everyone around us sort of meets the virus and have these kind of symptoms. És pont ugye ebből, amiből majd az esettanulmány is lesz, tehát abból a korcsoportból nagyon gyakoriak most tehát ez az eset, amit most idehoztam, ez most jelenleg Magyarországon, ez egy nagyon gyakori, tipikus eset. And the case that I brought today to you is very typical of I would say of the recent days. So basically, this case study that I brought today, I would say regarding the age group, is very typical of what we have been just seeing around us. Ugye itt ezen a szlájdon lehet látni, hogy milyen rizikófaktorok szerepelhetnek, hogy valaki mondjuk súlyosabb állapotba kerül a vírusfertőzéssel. Yeah, on this slide you can see basically those extra risk factors that can actually cause even more severe cases in the COVID-19 symptoms. These are the risk factors, as you can see, the older age. Lehet légzőszervi, tehát a légzőszervi, szívérrendszeri, anyagcsere problémák, központi idegrendszeri problémák is, hát nyilván vannak bármilyen krónikus betegség, az nagyobb rizikófaktort jelent gyakorlatilag, például vese problémák, máj problémák. So basically, if you have these problems of the patients,
initially, if of course, I would say the older age, worse lung conditions, including asthma, heart disease, brain or nervous system conditions in a worse shape, diabetes or obesity, maybe cancerous problems, cancer, certain blood disorders, chronic kidney or liver disease, or mineral and nutrition deficiency, then of course you have a chance to carry out even more severe symptoms than in a situation if you don't have, of course, these basic problems. Ugye ezen az ábrán pedig ugye ez a post-Covid szindrómának a tüneteinek, hogy melyik tünet mennyire gyakori, ugye ez akár hetekkel a Covid fertőzés után, vagy néhány hónappal a Covid fertőzés után. A tapasztalatom szerint egyébként fél évtől mondjuk akár egy évig is megjelenhet, illetve megjelenhetnek ezek a post-Covid tünetek. And these are basically the list of the post-COVID syndromes, which from my experience, quite interestingly, can appear even half a year after when someone's body met the COVID or actually got the virus. And even from half a year up until 1 year, these kind of post-COVID syndromes and symptoms can appear and can be very, I would say, bothering on a daily life. És ugye a leggyakoribb az a fáradtság, tehát fáradékonyság. And the most, and I would say basically the most usual out of all these is basically the feeling of being fatigued. És amit mindenképpen ki kell emelni, hogy jelenleg a gyakorlatban a COVID utáni tüneteknek a kezelésére nincs speciális gyógyszer. And what we definitely have to point out, and it's very important part of my presentation today, that today, basically, from the pharmaceutical point of view, at the moment, there are no way of treatments in the everyday protocol for handling the post-COVID syndromes and these kind of symptoms. És pont ezért nagyon szerencsések vagyunk, hogy ismerhetünk olyan természetes hatóanyagokat, amelyek nagyon jól beleilleszthetők ezeknek a tüneteknek mondjuk így a csökkentésére, vagy mondjuk így a kezelésére. And that's why we are very, very lucky that we have the knowledge basically to know those kind of substances and those materials and substances that can actually really on a experience-based way help these post-COVID syndromes and these symptoms to actually free the body from them. Igen, és még azt lehet látni, hogy itt ugye a post-Covid tünetnek a megjelenésére szintén itt az alsó részen, ugye hogy a különböző krónikus megbetegedések, amelyek nagyon gyakoriak ugye a populációnál, ezek mind-mind hajlamosítanak arra, hogy ugye ezek a post-Covid tünetek megjelennek különböző formában. And you can also see not just the symptoms, but also those factors that if you are suffering these problems, then of course there is a bigger risk for that patient to experience the post-COVID syndromes in a worse stage and to have more severe symptoms like the chronic cardiovascular disease, chronic respiratory disease, metabolic diseases, obesity, of course, which is very, very much so, smoking, and of course the extreme stress. So if your body is actually meets this kind of factors, then you have a bigger chance to carry out the post-COVID symptoms in the worst stage. Szerencsére azért vannak speciális elemek, amiket mondjuk egy ilyen vérvételnél ki lehet mutatni, és ez a ProBNP, ugye ez egy speciális fehérje, ami azt mutatja meg, hogy a szívizom mennyire van megterhelve, ugye ez egy jellemző érték a COVID-on átesett betegeknél.
Thankfully, today, of course, there are a lot of different kind of, scientific researchers and researches that can show some extra knowledge that we have. For example, this is this very special protein, the pro-BNP, which can definitely sort of give us a sign and can help us to detect the problems that is basically focusing around the heart. So as you can see, this is basically Dr. James jan.19, who is the Harvard University, Massachusetts General Hospital doctor, pointed out in this study that there are basically certain signs which can be a very bad consequence, as they call it, this stretch of the muscles in the heart that can get into a very bad situation. És ennek a fehérjének, a mennyiségének a változásából lehet következtetni aztán, hogy a súlyosabb, mondjuk, hogy mennyire lehet súlyos aztán később az eset. As the level of this protein is changing, you can make very important assumptions to see how severe this problem is going to be on that particular patients regarding different kind of heart problems. Én azt gondolom, hogy ezt már bármelyik nagyobb egészségügyi intézményben, a laborban ezt meg tudják nézni, vérből. Basically from a laboratory tests, in any major, I would say, laboratories, they can now detect this very special protein, this pro-BNP, which is, as I said, can indicate the severeness of the problem regarding the different kind of heart problems for later on. És akkor ugye itt láthatóak, amiről az előbb beszéltem, hogy ugye ezek a természetes hatóanyagok különböző formában, különböző módon összetéve, ugye háromféle készítményről beszélünk, van ugye egy csepp, ami az itt látható hatóanyagokat tartalmazza. Which is very important, as I said before, that we are lucky enough to actually find that kind of combination of different substances and nutraceutical materials that can be very useful and very helpful from experience to see the way they work. As you can see, the first one is a drop. The proprietary blend one is containing silica, vitamin C, and trace minerals. Aztán ugye van a második összetétel, ugye az egy kapszulás készítmény, és utána van egy tasakos készítmény, ugye, amit meg kell inni, és mindenképpen szeretném kiemelni, hogy basically we have a juice, the third one, the proprietary blend number 3. Tehát, hogy ezek teljesen egyedülálló összetételek világviszonylatban. Tehát ilyen még hasonló sincs. The way these proprietary blends are put together are absolutely unique worldwide. No other I would say blends you can find in a way as they are put together with these kind of substances and yes. És tehát nagyon fontos, hogy én ezeket hívom segítségül, ugye, amikor olyan pácienseim jönnek, aki ilyen Covid utáni panaszokkal, tünetekkel, mert ugye ezek nagyon jól optimalizálják mondjuk azokat a kóros mechanizmusokat, ami ilyenkor ugye lezajlik. And basically these are my savers when I meet these patients coming to me with all these post-COVID syndromes and problems. So these fantastic materials and blends, as you can see, are helping me and my patients to help them recover from these very severe situations. És akkor itt konkrét esetről, ugye ez egy hölgy, 36 éves, pont ezt mondtam, hogy ez a korosztály
mondjuk ilyen a 35-től 45-ig abszolút aktív korosztály, direkt odaírtam, hogy egy nagyon komolyan hobbisportoló, de gyakorlatilag a 7 napból 5-6 napot az edzőteremben tölt. So, and let's see this particular case in my case study. And as I said before, it's very typical of this age group. That's why I wanted to point out how important is that, even if we were talking about those risky factors, but in this case, you can see something completely different. We have this case with a young female who is 36 years old. She is a regular sportswoman. She is at least practicing 5 or 6 times a week. She's not obese. She's a non-smoker. So I wouldn't say that she would belong to a risky group of patients, but in this case, it's very interesting that she had very, very severe symptoms. Ugye ez felmerül a kérdés, hogy most hogy lehet, aki ilyen egészségesnek tűnik, így beteg. Nagy valószínűséggel a különböző tényezők együttállása, szerencsétlen együttállása, úgy, mint a stressz helyzet, a kimerültség, a külső légnyomás, tehát több tényező együttállása vezet oda, hogy az ilyen korban egészségesek is nagyon komolyan betegek tudnak lenni. Of course, you can ask, how a woman in such a good physical shape can get in a situation like she could, but of course there could be very unlucky factors, in the same time. Probably an extreme stress that she was experiencing, could be sometimes the weather and many other factors that just collide in the same time. Okay. Tehát a konkrét esetnél ugye itt ő kapott 2 Pfizer oltást, az is benne van, tehát két She was over tavaly. She had two vaccines, 2 Pfizer vaccines. És nagyon súlyos tünetekkel esett át a Covid fertőzésen, ugye tavaly októberben nagyon komoly fáradékonyság, nagyon komoly köhögés, légzészavarok voltak az akut tünetek. De utána nem jutottam a Igen. So basically, which was interesting that even if she was vaccinated with 2 Pfizer, vaccination, then she in last October she actually got the COVID-19, and she even after this time she had a very she was in a very bad shape, and she had very bad symptoms when she actually met the virus. És lehet látni, hogy ugye az akut esetnél Magyarországon most jelenleg ez a protokoll, amit itt zárójelbe tettem, a favipiravir, az aspirin, az azitromicin, ugye ez az antibiotikum, ez az alacsony molekuláris súlyú heparin, és a többi ilyen készítmény. Ez a néhány napig kell ezt együtt szedni. In Hungary, in I would say in the hospital treatment, this is the normal daily. Otthoni, nem a hospital. No, this in a domestic treatment, not in a hospital, but this is I would say the normal accepted protocol. What the patients should get this favipiravir, aspirin, azithromycin, which is antibiotics, vitamin D, vitamin C, and ez egy speciális heparin. Something, ugye, hogy a vér rögösödést meggátolják. Yeah, something for the liver, not to, Az első találkozásom a pácienssel ugye az egész akut fertőzés után 2 héttel volt, és azért írtam oda, hogy azért 2 negatív PCR-teszttel jött, bár én nem félek. My first chance to meet my patient, it was 2 weeks after when she was infected with the virus. 2 weeks after that, and she came actually with 2
negative PCR test. És itt lehet látni a tüneteket. Tehát, hogy eltelt annyi idő, beszedte a protokollt, és mégis komoly tünetei voltak, amik a mindennapi életben abszolút zavarták, és egyáltalán nem tudott sportolni. And which was quite interesting that she was over on the traditional medications, all these things that I just mentioned before. And basically, even if she was 2 weeks after her infection, she had she was in a very bad shape. She had very severe symptoms. She couldn't, of course, do any kind of sporting activities. She was very dizzy. She felt numbness in her limbs. She had like a non-stop headache, mild coughing, difficult thinking, and which was very, very unusual to her, that she was absolutely unable to do sports because she was not in a shape where she would be able to do that, mostly because of the difficult breathing, which was probably the most bothering of all. És akkor lehet látni, hogy milyen diagnosztikus eszközökkel nyilván végeztünk el, de nyilván laborvizsgálat is volt, ahol lehet látni, ugye, hogy a pulzoximéter, ugye ez a ProBNP, ez mennyire meg volt emelkedve, és amit kiemelek, ugye ez az akut esetben, ez a CRP, ami kifejezetten a gyulladást mutatja meg a szervezetben, és a gyulladásnak a mértékét, az jelentősen meg volt emelkedve. Of course, you can see the diagnostics and what she was going through. There was a classic laboratory test, ultrasound, chest X-ray, and what was very interesting to see from the laboratory test, that basically this, which I was referring before, there was a very high level of this BNP protein, much higher than the normal level was supposed to be. And also it was very, I would say, bad news that the CRP, which is basically an indicator of a high inflammatory parameter in the body, it was also in a very, very high level. And of course, her breathing, you could see from the pulse oximeter result, the 89% was not very good. És akkor ugye a saját vizsgálatomat is elvégeztem rajta, és nagyon örülök, hogy mondjuk erről egy kicsit ezt most itt be tudom mutatni, egy néhány kép erejéig. Ugye ez egy élővércsepp analízis, én ezt több mint 15 évet csinálom, és körülbelül 12 000 pácienst vizsgáltam már meg ezzel a módszerrel. And as I said, there were the classical diagnostical tools before, but today I'm very, very glad that I can introduce the way I am basically examining my patients. This is an extra, I would say, besides those. And we call it live blood analysis. This is I would say, a standard element of my diagnostical tools. I've been doing it more than 15 years by now, and I had a chance to basically to examine more than 12,000 different patients with different medical cases. És akkor ez úgy egyből vérből történik, és hogy itt lehet látni, hogy mire is jó ez a vizsgálat, mit lehet ezzel megtudni. What basically you need to know that just one drop of blood, taking from the fingers, and that basically goes into this special microscope, and what you can see, that's the list of those. What you can basically diagnose and actually study from this one drop of blood. So what are these? Igen, tehát nagyon sok mindent lehet. Én kiemelném itt az elsőt, ugye az oxidatív stressz magának, tehát a szabadgyök
terhelését a szervezetnek, különböző hiányállapotok, ugye a folyadékhiány pluszban, és a gyulladásnak a jelenlétét, ugye most konkrétan ennél az esetnél ezt is külön kiemelem, az immunrendszernek az aktuális állapotát. Let me just point out some of the most important, I would say, results that can be studied by this live blood analysis. One of them is the presence of the oxidative stress, which I would say is very informative. Of course, all kinds of different deficiencies, iron, oxygen, vitamin deficiency, fluid deficits, the current status of the immune response, which in this case, of course, it's quite important, and which is one of the most talkative information is the presence of inflammation in this case. But you can also see the rest of the information that are also can be read and can be studied from the live blood analysis, basically the lipid metabolism, the urinary disorders, the sign of chronic diseases like cancer or autoimmune diseases. Jó, most a többiről nem fogok beszélni. Csak There are many others, but I think these are the most important that have to be definitely pointed out. És akkor maga a kezelésnek ugye a stratégiája, hogy mind a háromból, tehát amiről az előbb beszéltünk, ugye a cseppből, a tasakosból, a kapszulásból, az itt látható módon adtam a terápiás javaslatot. Okay, so see now the strategic plans of how to cure the problems, how to try to help the patients in this very severe situation. All the three proprietary plans that we have introduced to you before have been used, and I definitely suggested to have them combined in the patient's treatment. As you can see, És mivel most már van elég sok tapasztalatom ezekkel a hatóanyagokkal, ezért mindenképpen szerettem volna, hogyha minél gyorsabban mondjuk javul a páciens állapota. And since I have now great experience with all these proprietary plans, of course I wanted to help her as quick as possible, so that's why I wanted to give a combination of all three, because I knew that all these three together will have a very good effect and helping each other, and especially to the patient's state. És ugye az eredményeket én általában az esetek jelentős részében 1 hónap után szokott egy kontroll lenni, de ilyen súlyosabb és akut esetekben 2 hetente szoktam kontrollra hívni a pácienst. In my daily practice, usually if I have patients coming in with like different kind of gastrointestinal problems, and usually I have them coming back 1 month after to see a real change. But in a severe case like this, I usually ask them to come back in 2 weeks, so we can, have a basically I would say a checkup a little bit in a shorter period of time, and we have some feedbacks in a shorter period of time. És akkor lehet látni, hogy a 2 hét után javult a légzés, tehát ezek a tünetek, amelyek ugye nagyon markánsan jelentkeztek, azok nagyon szépen elkezdtek csökkenni, és ráadásul, ugye ez labor szempontból is, a CRP is nagyon szépen csökkent, maga az oxigénszállító képessége a vérének, az is elkezdett javulni. So you can see that basically the treatment and the method is there. Of course, the way it has been given to the patient, and which is very interesting that even after 2 weeks, and you could see it from the laboratory results as well, not just on my microscope. These number and these indicators has been changing very rapidly, and I would say in a very good direction. So her breathing improved a lot, her tiredness and cough definitely decreased, her headache disappeared,
and her concentration improved a lot, which is very important. The CRP, which is indicating the presence of inflammation, went back from 205 to 100 milligram per liter, and the pulse oximeter showed basically a much higher respiration, 94% instead of 88. De a CRP érték, a 100 mg per liter, az még mindig magas volt. I have to add that the 100 milligram per liter CRP is still quite high, but much better than it was before. És akkor egy hónap után lehet látni, hogy gyakorlatilag ezek a tünetek nagyon szépen, majdnem teljesen gyakorlatilag eltűntek, tehát a szubjektív tünetei is, és lehet látni az értékeken, hogy gyakorlatilag nagyon gyönyörű, tehát nagyon szépen normalizálódott. After 1 month, you can see that first of all, her personal feeling, the patient's personal well-being, I would say, which is one of the most important, this is a subjective feeling, but this is the first thing that I usually ask, how do you feel? So that has been changing a lot, really big time. And besides that, of course, you can see that not just her feelings, but the symptoms have been disappearing very effectively. The tiredness went away, her breathing returned to normal, the coughing disappeared absolutely, and her concentration further improved. És akkor most ugye ezt a saját vizsgálati eszközömmel, ezzel az élővércsepp analízissel is nagyon szépen végig lehetett követni. And it is also very important that basically I did a parallel control with my diagnostical tool, with the live blood analysis and the microscopic study. Kérjük a következő. Next slide. Yeah, next slide, please. Igen. Ezen az ábrán ez egy 400-szoros nagyítás felülnézetben vagyunk. And I will show you what I saw, so I can actually demonstrate it to you what I have been following with these patients through my microscope. What you can see basically, ez a nyitókép, ugye? Ez az első kép, amit először, vagy ez csak általános? Nem, ez 400-szoros nagyítás, ez a páciensnek az első vizsgálatánál. So this is basically the first, when I met the patients in the first time, this is the first picture of what I've taken of her blood. This is what you can see. This is a picture from top, from above, and in a 400 times magnification. Ami itt lehet látni, itt ezek a vörös vérsejtek. These are the red blood cells, basically, what you can see here. Ugye a vizsgálatnak az az alapja, hogy van egy optimális állapot, és ahhoz képest hasonlítom az aktuális állapotát a páciensnek. Basically, what I'm looking for, and that's the basis of my study and my examination, that there is an optimum situation that we are looking for. That's something that we would like to see, something that is, would be the ideal situation, and the optimum situation. And we, of course, compare to that what we can see with each patient's examination. Tehát itt a vörös vérsejtek össze vannak tapadva. Tehát lehet látni, mint egy ilyen hengeresen, szorosan egymáshoz. The red blood cells are sort of very tightly stuck together. Ilyenkor ugye ennek az tehát ez azért van így, mert egy jelentős ugye oxidatív stressz alatt van a szervezet, és ugye a vörös vérsejtek nem tudnak elég oxigént szállítani, nem tudnak elég gyorsan oxigént szállítani. The reason behind is because the body and of course the blood under this oxidative stress situation, they don't have the capacity to carry enough oxygen in the blood. So basically they are stuck together and they're not able to work properly in terms of carrying enough oxygen. Az összes tünet hátterében, ugye, a fáradékonyság, a fejfájás, nagyon sok olyan tünet van, aminek a hátterében abszolút ez áll. There are a lot of problems, mostly the headache, the fatigue, that basically this is the basis of that problem. És akkor 2 hét múlva, ugye, jött a páciens, ugyanúgy megcsináltam a vizsgálatot.
She came back to me in 2 weeks, so I did a second examination. És lehet látni, hogy ugye elkezdtek szétcsúszni ezek az összetapadt vörösvérsejtek. You could see the real difference, how the red blood cells started to be separating from each other. Ami azt jelenti, hogy több oxigént, az előző vizsgálathoz képest ebben az állapotban több oxigént tud a vére szállítani. Compared to the previous examination and the previous stage of her body, of course, that meant that her blood had the capacity, and the red blood cells had the capacity to carry more oxygen to the organs. Ezzel nyilván az oxidatív stressz mennyisége is csökken. Of course, that meant that the level of the oxidative stress was also decreasing. És 1 hónap múlva, and let's see the results after 1 month. Itt lehet látni, hogy gyakorlatilag teljesen elkezdtek különállni. Ugye ez egy viszonylag optimális, tehát ez egy ideális kép. Itt majdnem teljesen külön vannak a vörösvérsejtek, és minél inkább külön vannak, annál több oxigént tudnak szállítani, tehát ez egy viszonylag közel optimális kép. Lehet látni a szép egyenlőek, kerekek. I would say it's almost ideal how it looks like. So basically the red blood cells are nice and round shaped, but almost all separate from the other one. So basically they have the capacity each by each to carry as much oxygen molecules as they are able to, which of course helps the body and helps the organ to be working on a proper way. És akkor még egy, ami a gyulladásra mutat, ez nagyon jól lehet a gyulladást követni ezzel a vizsgálattal. With this examination, with the live blood analysis, there is also something that you can really very well point out, which is the presence of severe inflammation within the body. Itt lehet látni, most ez már 100-szoros nagyítás. This is a 100 times magnification. És ezzel a vizsgálattal ez egy tipikus, komoly gyulladásos kép, sötét alap, és amiket itt lehet látni, azok pedig egyfajta fehérvérsejtek. This is a very typical picture of a severe inflammation. You can see with a black background. These are basically the white blood cells that are actually referring to the presence of strong inflammation. Egy ilyen látótérben szoktuk ugye megnézni, hogy mennyi is az ott jelenlévő fehérvérsejt. Basically, we can actually even almost count it how many of these are there in the picture like that. És ugye ez volt az alaphelyzet, amikor először jött a páciens. This was basically the starting situation regarding the inflammation when she came to me the first time. 2 hét múlva. Let's see what happened in 2 weeks. Lehet látni, hogy ugyanabban a látótérben, ugye ugyanaz a páciens, tehát a páciens állapot a saját magához van viszonyítva. From the same view, basically, you can compare the patient's state to her previous state. So that's very important that the comparison is being done from the previous stage to the 2 weeks after stage. Lehet látni, hogy ugyanabban a látótérben, ugyanúgy 100-szoros nagyítás, sokkal kevesebb már ez a fehérvérsejt, és önállóan vannak ezek is. We have the same view, Csökken a gyulladás. also the 100 times magnification, and you can really see how the inflammation is just disappearing slowly but surely. És 1 hónap múlva lehet látni, hogy abszolút nem sötét az alap, és egy-egy néhány olyan és más típusú fehérvérsejtet lehet látni, tehát ez már egy ilyen a gyulladásnak a gyógyuló fázisát jelenti. This is absolutely I would say the curing stage of the inflammation. The white blood cells that you can see different kinds, what you can actually find when the inflammation is present in the body. So I would say this stage is getting close to an optimum, to an ideal stage when the body is freed from the inflammation.
És ugye az fontos, hogy sok esetben nem tudnak laborba elmenni a páciensek, akik hozzám jönnek, és ezért én ezzel a saját ugye, vizsgálati eszközömmel nagyon jól lehet látni az állapotnak a változását, a javulását. Sometimes my patients didn't even have a chance, or don't even have a chance to go to a classical laboratory result and to see, the classical laboratory examination. So in my office with this live blood analysis, you can really very well and very, I would say, exactly follow this state, how they have been just improving. És ugye az illető hölgynél most is nagyon jól van, és nyilván havonta jár kontrollra hozzám, és ugyanúgy fogyasztja a készítményeket, nyilván egy csökkentett adagban. Ever since I met her last October, she comes back once a month to me, and of course there is always I get some feedbacks. She feels absolutely okay, and she has been still using the proprietary blends, but in a much smaller amount for my advice. És azóta nagyon sok ismerősét elküldte hozzám, mert hasonló panaszokkal. And ever since she sent a lot of her friends and family members to my office because they also had the same kind of symptoms, and all of them, I'm happily saying that they have been recovering very well from these very severe symptoms. Még egyszer hangsúlyozom, hogy nincs speciális gyógyszeres kezelés, tehát ezért nagyon fontos, hogy a természetes hatóanyagokkal és ezeknek az összetételével, ezekkel tehát sikereket lehet elérni. And last but not least, I would like to point out one more time that at the moment, from the I would say the scientific point of view, there is no classical pharmaceutical solution to treat these kind of symptoms and the post-COVID syndromes, which, as you can see, cause really severe problems for patients. That's why I think we are so lucky there are nutraceutical solutions, the way as these very special proprietary blends are put together. They're absolutely unique, and you can see that there are solutions from the natural side, and I'm very happy to actually to share it with you. És ugye a tudományos eredmények, vagy a studiknál ugye a hatóanyagokkal nagyon sokat végeztek ugye az összes hatóanyaggal, tehát megvannak a tudományos igazolások. Of course, there are all scientific proofs behind all these substances and materials that we are included in these proprietary blends. Amit ugye hát ezeken a gyakorlatilag ez nagyon szépen össze van szedve a különböző hivatkozások, hogy milyen vizsgálatok és milyen hatóanyagokkal történtek ugye pont itt a COVID tárgykörben. You can see all these references that are basically shown very well in these studies. Ja, úgyhogy hát nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és örülök, hogy ennyien meg tudták hallgatni, meg tudták nézni. So thank you very much for listening to us, and of course we would be happily giving back the floor to Christina and to Dr. Dorig. I think they have a lot to do and lot to add from the scientific side. This is from the daily I would say medical practice. És jó lenne már nyilván személyesen is ennyi ember előtt, nagyon szeretnék már előadást tartani, de még a pozitív energia még így is átjött. Of course, I would love to do my presentations in front of a great audience, in person, not just online. But I still could feel and even had a chance to feel this very positive energy coming, from you. So thank you for that. Thank you so much. It's amazing. I had people walking in and out, and our power ran out, so I was panicking, but I listened to the entire presentation. Az egész prezentációt végighallgattam, nagyon érdekes volt, és nagyon-nagyon értékelem, hogy ránk szánták az időt.
Tudom, hogy késésben vagyunk, átadom a szót dr. Dorinak. És természetesen sok más programom is van, sajnos egy kicsit át kell struktúrálni a programjaimat. Van egy pár slide, amit majd mi fogunk kidolgozni dr. Dorival. Vannak kutatási cikkek, amik rámutatnak, hogy miért olyan fantasztikus az a munka, amit dr. Ketskés végzett, és hogyan elemezte ki ezeket az esettanulmányokat. Szeretném feltenni ugye azt a fontos kérdést, hogy a termékeken tudom, hogy nagyon sokat dolgoztak. Had this variant in the next 2 to 3 weeks because it's just nagy valószínűséggel az omikron variáns 80%-át érinti majd a populációknak, tehát ez több kutatási intézménynek a vezetősége, tanácsadó testülete elmondta már. Az lenne a kérdésem önökhöz, én tudom, hogy mit gondolok erről, de szeretném a ti véleményeteket is hallani, hogy ezek a készítmények, ez a fajta kezelés mennyiben fogja segíteni nem csak ezen a víruson való túllépést és leküzdését, hanem az összes többit, ami még jönni fog. Hát pont ez a kulcs, hogy ugye ez az immunrendszert, ugye az elsődleges az immunrendszer. What is really the key? Az elsődleges részét, hogy így mondjam, azt optimalizálja. Tehát teljesen mindegy, hogy milyen típusú a görög ABC-ből melyik. Of the viruses, nagyon jól. Of the fact what kind of alphabetical letter we are in the Greek alphabet, due to the fact that the people are taking these substances, the body will react quickly. That's the most important. On the immune system, I would say on the prior immune system to be ready for meeting any kind of a version of Tehát, the hogy az elsődleges védelmi vonalat aktivizálja a testünknek, az immunrendszerünknek azt a védelmi vonalát, ami a legfontosabb. Tehát a COVID-19 legújabb variánsával is fel fogja venni a harcot. Ami a cél, hogy mindenképpen felkészítsük a COVID-19-szel szemben a testünket. És ami legfontosabb, hogy nem csak a COVID-19-szel szemben, hanem mással szemben is. Bármilyen bakteriális vagy virális influenza vírussal szemben. Nagyon jó, hogy ez a keverék, ez olyan erős és olyan hatással van az immunrendszerre, ami csak is és mellékhatások nélkül erősíti az immunrendszerünket. Nagyon szépen köszönöm ezt a szuper választ, és nagyon-nagyon köszönöm dr. Ketskés, hogy ilyen elkötelezett. És nagyon örülök, hogy így sikerül disseminálni ezt a tudást, átadni a betegeknek. Elképzelhető az, hogyha mondjuk egy negatív választ kapok egy betegtől, szeretnék mégis pozitívan reagálni rá. So I don't know if you can see the one that is what time it was sent at 2:16 about from Nadine.
but I would like you to, be able to ask some of the questions if you're interested, because this is an ISNS call. It really needs to be Ez egy limited to. konferencia hívás, ugye többen tettek fel kérdéseket, tudományos választ várnak rá, de ugye ez a hívás, ez mindenképpen egy ilyen oktatási, információs célú hívás, de szeretnénk a jövőben arra is koncentrálni, hogy lesz egy specialista konferencia, ahol a RUT tagok ülnek össze, és még tudományosabb válaszokat kapunk majd a kérdéseinkre. Azt hiszem, hogy dr. Ketskés számos podcastban és interjúban fog nekünk választ adni a kérdéseinkre. If you could end the call, that would be fantastic. 10 percet szánunk még a kérdésekre, illetve más információkra, és akkor utána befejezzük. Nagyon köszönjük, Krisztina és dr. Ketskés. Fantasztikus volt a tolmácsolás is, köszönjük szépen Zsuzsának. The proprietary blends prior to having any post-COVID symptoms? Voltak-e olyan betegeik, akik azelőtt is szedték a keverékeket, táplálékkiegészítő keverékeket, mielőtt elkapták a COVID-ot, és összetudták ezeket hasonlítani, ezeket a betegeket azokkal, akik később kezdték el posztcovid szindrómában szedni? Mi volt a különbség a szindrómák vagy az esetek komolyságát tekintve? Maga a tünetek súlyosságában volt óriási különbség. Tehát akik előtte is fogyasztották, sokkal kevesebb, kisebb fokú tünettel vészelték át gyakorlatilag a fertőzést. The most important difference between those who have been actually taking these proprietary blends and they met the virus and got the virus afterwards, compared to ones who didn't have the chance to take the proprietary blends before, is this in the severeness of the symptoms. So of course, those who had the chance to take them, basically they had very light symptoms, and they could it was like a very light flu or something like that without any severeness. But compare or opposite to those ones who are actually didn't have a chance to take these proprietary blends and they got the virus. Amiben nagy különbségek voltak, például a fáradékonyság, tehát az sokkal kisebb mértékű volt, a köhögés, a fejfájás, a központi idegrendszeri tünetek. Basically, the real difference was in first case in the severeness of the fatigue. So who didn't have a chance to take the proprietary blends, they were very fatigued. It was absolutely, I would say, the most bothering symptoms, and of course the severeness of the coughing and the constant headache that they were experiencing who didn't have a chance, which was one of the worst of all the symptoms. Yes, Thank you. And also the central nervous system, how they actually could concentrate and how they could manage basically their daily life. Okay, thank you for that. So Szépen a választ. would you say that most post-COVID symptoms? Hold on a minute, let me see who that is. Okay, never mind. Okay, so most post-COVID symptoms could be treated with this method. And would the treatment be successful? Szerint sikeres lehet-e ugye a legtöbb post-covid szimptomában ezt a kezelést alkalmazni, és rögtön a COVID betegség elmúltával? I guess they're asking the timeline in terms of well, basically it's almost like what I've asked you. It's treatment if it's successful, when depending on when it starts. Ugye attól függően, hogy mikor kezdjük el a terápiát, vagy magát a kezelést, hogy mikor van a kezdő időpont. Of course, the earlier they can take these proprietary blends after. Természetesen minél hamarabb kezdik a keverék alkalmazását, annál sikeresebb lesz. Annál jobb. As soon as they have a chance
Én azt javaslom, hogy minél hamarabb, amint lehetőség nyílik erre, és az általam javasolt dozírozást követve. Szerintem mindenképpen segítene ez. Ha valaki már érzi, hogy ugye most már ezt nagyjából tudják a tüneteket, hogy fáradékonyabb, vagy olyan fejfájása van, amit még eddig nem érzett, vagy köhög, és a többi, tehát enyhe tüneteknél is, tehát azonnal kezdje el az adagolás, hát az mindenkinél más és más. What I would suggest, that now we have been talking a lot about the symptoms, which I think everyone gets Nagyon to sokat know. beszéltük már ugye a szimptomákról, hogyha szokatlan fáradtságról van, szokatlan fejfájásról, vagy valami szokatlan köhögésről, ami nem tipikus influenzás jel, akkor már elkezdeném szedni ezeket a készítményeket. A másik kérdés pedig ugye az adagolás. Erre nem tudok nyilatkozni, hogy hogyan is van. Vagy mondjuk, there is another situation when somebody's spouse got the COVID-19 disease. Hogyha egy közeli családtag, rokon kapta meg, és pozitív PCR-tesztet produkál, és megkapta a vírust. Természetesen ilyenkor a vörös zászlót kirakhatjuk, hogy figyelnünk kell, és be kell szednünk a megfelelő készítményt. Természetesen a szimptomák súlyosságának kialakulását is megakadályozhatja. Pontosan ez a cél, hogy megakadályozzuk a súlyos helyzetek kialakulását. A lényeg az, hogy a súlyosságát kerüljük el. A citokin vihar a legveszélyesebb stádium. Ugyanis ez időz elő olyan helyzetet a testen belül, ami nem jó nekünk. Természetesen az új termékek miatt biztos, hogy nagy fejlődés lesz. Nyilván a cink a legfontosabb alkotóelem ezek közül. On your next presentation, how that's going to affect your patients. Yes, we are also very. Lesz egy következő prezentáció is, ahol még részletesebben elmagyarázzák a hatásokat és a veszélyes helyzetek elkerülését. Megvoltak a szokásos technikai nehézségeink, de ennek ellenére nagyon-nagyon szépen köszönjük ezt a fantasztikus prezentációt, és köszönjük az elkötelezettségüket. Találkozunk legközelebb. Köszönjük szépen. Jó éjszakát mindenkinek. Thank you, guys. Thank you. See you. Bye-bye. Bye-bye.